Ebbe a nagy szárazságba valószínű, hogy szükségünk lenne az esőre, de ha eső nem jön, talán egy esőről szóló mesét hallgassatok meg. Zelk Zoltán, Párácska. Régen történt ez, nagyon régen, és olyan nagyon messze, hogy még a torony tetejéről sem lehetett odalátni. Egy kis felhőcske született a hegy fölött, de olyan szép göndör felhőcske, hogy a nap és a hold egyszerre bújtak ki az égen, csak hogy láthassák a kis felhőt. A vihar is kézen fogta kis unokáit, a szellőket, így indult el velük meglátogatni Párácskát, a most megszületett kis felhőt. Büszke is volt felhőpapa, felhőmama gyönyörű gyermekére, és gyakran mondogatta felhőpapa szomszédainak: meglátjátok, még megnő, zivatar lesz belőle. Az bizony, mondogatták a felhőszomszédok, zivatar, de talán még országos eső is lehet. Csak felhőmama búsult, mikor ezt a beszédet hallotta. Ő azt szerette volna, hogy mindig ilyen kicsi maradjon gyermeke, ilyen szelíd és göndör. Soha se kiáltson haragos villámszavakat, ne veszekedjen mennydörögve a földdel, s ne verje le jégkavicsokkal a gyümölcsfák virágait. Amíg így aggódott felhőmama Párácska sorsa fölött, az egyre növekedett, egyre erősebb lett, és egyedül szaladgált a hegy csúcsai felett. Egyik reggel odaállt szülei elé, és így szólt: most már megnőttem, erős vagyok, engedjetek el világot látni. Felhőpapa büszkén nézett Párácskára, s így szólt: menj csak, fiam, vándorolt be az eget, szórjál villámokat, menj dörög hangosan, légy erős, büszke felhő. Felhőmama így szólt: menj, fiam, járd be az eget, szeresd az erdőket, a rétvirágait, és szelíd légy, mint nénéd, a szivárvány. Párácska egy-két esőcseppet könnyezett, elbúcsúzott szüleitől, repülni kezdett az égen. Mikor egy erdő fölé ért, hallotta, hogy sóhajtoznak odalent az ágak. Ó, felhőcske, öntöz meg minket, mert halálra száradunk. A kis felhőnek eszébe jutottak anyja szavai, és megöntözte a tikkat lombokat. Aztán tovább vándorolt, és egy rét fölé élt, amikor meglátták az elsárgult fűszálak, mindnyájan könyörögni kezdtek. Ó, kedves felhőcske, ne hagyd szomjan halni minket! Párácska őket is megöntözte, és boldogan hallgatta, hogyan kortyolják a fűszálak az esőcseppeket. De akkor már bizony nagyon kicsike felhő volt. Úgy megfagyott az erdő és a rét öntözése után, hogy még szállni sem tudott volna, ha meg nem könyörül rajta a szél, és nem fogja erős karjai közé. Alkonyodott már, mikor egy búzatábla fölé ért, ahol a gazda éppen szomorúan leste az eget. Mikor a kis felhőt meglátta, örömmel felkiáltott: ó, drága felhőcske,
Vidítsd fel az én kalászkáimat, mert ha elszáradnak, nem süthetek kenyeret a gyerekeimnek. A kis felhő rögtön esővé változott, s a szomjas kalászok boldogan hajladoztak az esőben. A szél pedig már hiába kereste kis barátját, mert az már eltűnt az égről, hogy tovább éljen falevélben, fűszálban, margarétában, búzában, kenyérben. Ha van kedvetek, rajzoljatok szép bárányos felhőket, a felhőkből hulljanak esőcseppek, de aki ügyesebb és többre vágyik, az oda rajzolhatja a virágos mezőt, a szép zöld fákat, esetleg a búzakalászokat is.